lövés, amely beakad. Egy picit elnézi Perin, Honda a gólszerző. Hú, de váratlan dolog volt, 2-0. És bármennyire is furcsa, őszintén szóval én azt hittem, hogy ez mellé tart. Elég későn vetődik ki, értem már Perin, de hogy lepattan, megcsúszik, felgyorsul a vizes fűvön a labda, és így nem érhet ilyen.